Good morning. Good morning. Jó reggel. I have a story I want to start out with this morning. Egy történettel szerettem volna kezdeni ma reggel ezt a beszédet. And I need you to use your imagination. És ez a történethez arra van szükségem, hogy használjátok légy szíves a képzelő erőtöket. But before I start, is it warm in here? Nincs kicsit túl meleg itt? Is it okay if I take my jacket off? Nem szabad senki, hogy elveszem az zakómat? Just do it. Thank you. Köszönöm. There once was an American spy Volt egyszer egy amerikai kém, who was not a very good spy. aki nem volt egy igazán jó kém. And he was in a foreign country Egy külföldi országban működött, trying to escape the police. megpróbált éppen a rendőrség elől elmenekülni. He finds himself on the top of a building. A menekülés közben egy épület tetejére jutott. Discovers a rope, throws it over the side, and begins to climb down. Talál egy kötelet az épület tetején, ledobja az épület oldalán, és elkezd lemászni a kötélen. He was not a very good spy. Nem igazán jó kém volt. And he forgot that he was scared of heights. És elfelejtette, hogy tériszonya van. And so when you're scared of heights, you know, don't look down, always look up. Szóval, hogyha tériszonyod van, akkor tudod, hogy az a szabály, hogy nem szabad lefelé nézni, mindig fölfelé kell nézni. So he's climbing down the rope of this high building. Szóval mászik le a kötélen erről a magas épületről. And he keeps looking up, looking for his people who are trying to capture him. És nézi az embereket, hogy megpróbálják fönt elfogni. He goes down as far as the rope will take him. Lemegy és eléri a kötél végét, But he's not touching the ground. de még nem ért le a földre. He's hanging there. Ott lóg a kötél végén. He doesn't know what to do. Lövése nincs, hogy mit tegyen. He's afraid, he's holding onto the rope as tight as he can. Kapaszkodik a kötélbe olyan erősen, ahogy csak bír. And then suddenly he hears the voice of a little girl. Majd hall egy hangot, de egy kislány szólítja meg. She's walking on the ground. Kislány ott sétál a földön. She looks up to him and says, Ránéz erre a kémre, és azt mondja, "Hi, mister." jó napot, uram! He looks down Erre lenéz, and he realizes he's that far from the ground. és észrevesz, hogy ilyen messzire van csak a földtől. And he bravely jumps to the ground. Majd bátran leugrik a földre. You see, because he was looking in one direction, Látjátok, mivel egy bizonyos irányba figyelt, he assumed there was only one solution. azt feltételezte, hogy csak egy megoldás van. But as soon as he looked around, he discovered that there were other opportunities and other solutions. De amint körbenézett, világossá vált számára, hogy más lehetőség és megoldások is léteznek. The solution was that he was looking in the wrong direction for the answer. A megoldás abban rejlett, hogy nem a rossz irányba kereste a választ a problémájára. Now, before you start making fun of a foolish American spy, Mielőtt elkezdenék kicsit kigúnyolni egy ilyen buta amerikai kémet, I want to read a story about some apostles that had the same problem. szeretnék olvasni egy történetet olyan apostolokról a Bibliában, akiknek hasonló problémájuk volt. So open your Bibles to Matthew chapter 8, verse 23. Nyissuk ki a Bibliánkat Máté evangélium a 8-as fejezetének 23-as versének. Can you read 23 to 27? És Máté evangélium a 8-as fejezetében a 23-astól a 27-esig fogjuk elolvasni. Amikor beszállt a hajóba, követték őt a tanítványaim, és íme nagy vihar támadt a tengeren, úgyhogy a hajót elborították a hullámok. Ő pedig aludt. Tanítványai oda mentek hozzá, felébresztették, és ezt mondták, Uram, ments meg minket, elveszünk! De ő így szólt hozzájuk, mit féltek, ti kicsi hitűek? Majd felkelt, ráparancsolt a szelekre és a tengerre, és nagy csend lett. Az emberek pedig elcsodálkoztak, és ezt mondták, ki ez, hogy a szelek és a tenger is engedelmeskednek neki? Amen. Here the apostles are with Jesus on a boat. Itt vannak az apostolok Jézus együtt egy hajóban, And a big storm comes. és egy nagy vihar támad. He's sleeping.
Jézus meg az. And what's their reaction to the storm? Mi az apostolok reakciója a viharra? Were they calm and thinking of different things they could do? Nyugodtak voltak és gondolkoztak arra, hogy milyen megoldásokat tudnák erre a problémára? No, their reaction was, we're going to die. A reakciójuk az volt, hogy meghalunk. How can he possibly sleep when we're going to die? Hogy bír Jézus aludni, amikor éppen mindjárt meghalunk? And Jesus gets awake. Szóval fölébresztik Jézust. And he provides another solution. És egy másik megoldást He calms the storm. lenyugtatja a vihart. A great lesson to learn for all of us as Christians. Nagyon jó tanulság van ebben a történetben mindannyiunk számára keresztények. They had been walking with Jesus for a good number of years. Már jó néhány éve követték Jézust ezek az emberek. They saw all the miracles. Látták Jézus csodáit. People being healed, the blind being able to see, those that can't walk being able to walk. Az emberek meggyógyultak, a vakok láttak, azok, hogy nem bírtak járni, újra képesek voltak járni. And yet when there was fear or doubts, all of a sudden they react, thinking there's only one possibility, and that's death. Mégis amikor félelmek, meg kételyek voltak bennük, akkor úgy reagáltak erre a helyzetre, hogy csak egy megoldás van, a halál. How many of you have ever thought that or experienced that yourselves? Hányan vagytok, akik már gondoltak erre, hogy érezték ezt, hogy itt csak ez az egy megoldás van, a negatív? Okay. I'm one of the few that have gone through the. I'm not talking about experience being on a boat and afraid you're going to die. Hadd mondjam, mert pontosítsam, nem arra az élményről beszélek, hogy egy hajóban vagy és félsz, hogy meghalsz. I'm talking about thinking there's only one possibility, only to discover that there were other possibilities. Hanem arra az élményről beszélek, hogy azt gondolod, hogy csak egy kimenetele van a dolgoknak, csak egy lehetőség van, de később mégis észrevehet, hogy más lehetőségek is van. See, sometimes the solution can be right in front of us, but we miss it because we're not looking around and considering it. Néha a megoldás ott van az orrunk előtt, de mégsem vesszük észre, mert nem figyelünk elég alaposan a helyzetünkre. The point I want to talk about today Amiről szeretnénk ma beszélni, is that I want you to walk away understanding that life offers many solutions and opportunities. Szeretném, hogy úgy tudja elmenni a mai eladásra Isten tiszteletre, hogy megértsd, hogy az élet jó néhány, elég sok megoldást ad a helyzeteinkre. And my goal today is for you to be able to walk away with some tools on how to train yourself to recognize there are many solutions. A célom az, hogy adjak neked néhány olyan eszközt, ami segít abban, hogy felfedezd és megtaláld ezeket a különböző megoldásokat. Let's read Matthew chapter 9, verse 16 to 17. Olvassuk Máté evangélium a 9-es fejezetének a 16-17-es verseit. Senki sem tesz foltot új posztóból régi ruhára, mert a toldás kitép a ruhából, és még csúnyább szakadást támad. Új bort sem töltenek régi tömlőbe, mert a tömlő szétreped, a bor is kijön, a tömlő is elpusztul, hanem az új bort új tömlőbe töltik, és akkor mindkettő megmarad. What I want to talk about here are what's called hidden presumptions. Amiről szeretnék beszélni ennek az idézetnek a kapcsán, az olyan dolgok, amit úgy fogunk, hogy rejtett feltételezések. We all have presumptions. Mindannyiunknak vannak előítéleteink, feltételezéseink. When I live in the United States, Én az Egyesült Államokban élek, and I assume that most people from New York City are loud and obnoxious. és az előítélet van bennem, hogy a legtöbb New Yorki ember hangos és kibírhatatlan. I live in New Hampshire, Én New Hampshire államban élek, and I think everybody in New Hampshire is nice and polite and és azt gondolom, hogy New Hampshire államban mindenki kedves, udvarias és jóképű. That's my assumption going into it. I mean, my presupposition going into it. Ez az én előítéletem így a helyzetre vonatkozóan. And what happens is we take these presuppositions, these ideas, Fogjuk ezeket az előítéleteinket, and we make them truth. és valóra váltjuk őket. We assume that they're real, that they're true. Azt feltételezzük ezek az előítéleteinkről, hogy ezek a valóságot írják le. And they influence the way we live. És ez a gondolkodás volt komoly hatással van arra, hogyan élünk. Let me show you how we process things.
Hadd mutassam meg, hogy hogyan is cselekedünk dolgokra kapcsolatosan. First we get a thought. Először is eszünkbe jut egy gondolat. Get an idea, a thought. Egy elképzelés, egy ötlet eszünkbe ötlik. And that thought produces feelings. Ez a gondolat különböző érzéseket kelt bennünk. For example, my wife, when she first saw me, feleségem, amikor először találkozott velem, thought that I was intelligent, handsome, and fun. Azt gondolta, hogy intelligens, jóképű és vicces vagyok. You're laughing. Nevettek. Somebody shaking. Ő is nevetett. And from there, she developed feelings. Ebből a meglátásból jöttek az érzései irányába. Where she wanted to explore and get to know me better and go out on a date. Meg szeretett volna jobban ismerni, hogy milyen ember is ők valójában, és ezért hajlandó elmenni velem egy randira. So those thoughts and those feelings are followed by actions. Szóval ezek a gondolatok és érzéseket követnek a cselekedeteink. So our action was to go out on a date. Szóval a mi cselekedetünk az volt, hogy elmentünk egy randira. Which was probably not a very good experience for her. Ami az igazság az, hogy nem volt a legjobb élmény számára. Our first date we went on a picnic. Az első randinkon piknikezni mentünk. I was in charge of cooking the chicken. Az én feladatom volt megfőzni a csirkét. And I served it raw. És nyersen szolgáltam fel a csirkét. The fire wouldn't get hot enough to cook the chicken. A tűz csak nem lett elég meleg ahhoz, hogy valóban megsüsse a csirkét. It was very pink inside. Közepén teljesen rózsaszín volt. We played sports. Sportoltunk. And I came in last. Utolsó lettem abban a sportban, amit játszottunk. I lost even to the girls playing a sport. Még a lányok is jobban játszották ezt a játékot, mint én. We walked back to the car. Visszasétáltunk az autóhoz. We noticed that the car had been broken into. És észrevettük, hogy betörtek az autómban. And her purse had been stolen. És a táskáját ellopták. I assumed én azt feltételeztem, this is the last date that we'd ever go on. Ez az utolsó randja benne hajlandó volt eljönni velem. My wife, Laura, who's my wife now, went home. A feleség, a Laura, aki most már feleségem, ezek után hazament. And told her roommates that she could marry me. Azt mondta a szolgársainak, hogy kész összeházasodni velem. Actually next Sunday we celebrate our 29th wedding anniversary. Jövő vasárnap lesz a 29. házassági évforduló. What happens is we have thoughts. Szóval vannak ezek a gondolatai. And those thoughts trigger feelings inside of us. És ezek a gondolatok, meglátások különböző érzéseket keltenek bennünk. And then we act on those feelings. És ezek az érzések motiválnak bennünket különböző tettekre, cselekedetekre. The mistake that most of us make is we think we're acting on our feelings. A hiba, amit legtöbben elkövetünk ebben, ahogy gondoljuk ezt a dolgot, azt gondoljuk, hogy az érzéseink vezérlik a cselekedeteinket. But we're really acting on our thoughts. De az igazság az az, hogy valójában a gondolataink vezérlik a cselekedeteinket. I might have used this example before, but let me use it again. Lehet már meséltem ezt a példát, de hadd mondjam el még egyszer. If that door opened and a big tiger walked through, ha meg kinyílik a hátsó ajtó és egy nagy tigris jön be az ajtón, and started growling, elkezd morogni, most of you would probably want to run in this direction. Legtöbben közületek valószínűleg ebbe az irányba futnának. Because your thought would be, mert a gondolat az lenne, that's a tiger. Ez egy tigris. And tigers eat people. A tigrisek képesek embereket is megenni. And that scares me. És ez megijeszt. And so I need to get away. Szóval el kell menekülnöm innen. So you run up towards me. Elkezdesz erre futni. Which I prefer you not doing. Amit én igazából örülnék, hogy nem tennéd. You fight off the tiger and I'll stay up here. Szerintem jobb, hogyha ti küzdötök a tigrissel és én maradok itt. A child in this audience egy kisgyerek a hallgatóságból would see a tiger come through that door. Látja a tigrist, hogy bejön az ajtón. And hear that tiger growl. Hallja, hogy a tigris morog. And start running towards the tiger. Elkezd a tigris felé futni. Because the tiger is a big pet. Mert a tigris csak egy nagy macska. And they get to play with the tiger. És játszhat a nagy macskával, a házi állat. Now what's different? Mi a különbség? It's still a tiger. Még mindig egy tigrisről beszélünk. And it's still growling.
És még morog is ráadásul. But the child thinks it's fun and exciting and a toy. De a gyerek azt gondolja, hogy ez buli, ez lelkesít, ez egy játék. The mature adult Az érett felnőtt ezek. thinks it's going to eat me. Azt gondolja, hogy meg fog enni. And I have to get away. És el kell menekülnöm. Same tiger, Ugyanaz a tigris, different thoughts, más gondolatok, different feelings, más érzések, and different actions. és más tettek. The mistake that we make at times A hiba, amit néha elkövetünk, is that we think I have to change my feelings. azt gondoljuk, hogy meg kell, hogy változtassam az érzéseimet. And yet when you read the Bible, you discover that feelings are neither good nor bad. Mégis, ahogyan olvasod a Bibliát, lehet, hogy azt találod te is, amit én, hogy az érzésekről nem írja, hogy sem, hogy jók lennének, vagy rosszak lennének. In fact, if you think about an emotion or a feeling like fear, Sőt, belegondolsz az olyan érzések, mint például a félelem, it can actually save your life to be afraid. segít, hasznosak lehetnek, meg megmenthetik az életedet. But it can also hinder you from developing good friendships because of fear. De meg is akadályozhatnak valami jó dologba, például egy barátság építésébe a félelmek. See, the idea is not for you to change your feelings. Szóval az elképzelés az, hogy ne próbáld meg megváltoztatni az érzéseidet, It's to change your thinking. hanem megváltoztatni a gondolkodásmódodat. In fact, Paul wrote about it in 2 Corinthians chapter 10. Why don't you turn there for a second? Sőt, Pál írt így is erről, a második Korintusokhoz írt levél 10-es fejezetében, légy szíves, lapozzatok oda velem együtt. And if we could just read verse 5. Második Korintusokhoz írt levél 10-es fejezet, 5-ös vers. Ezekkel rombolunk le minden okoskodás és minden magaslatot, amelyet az Isten ismeretével szemben emeltek, és fogjulejtünk minden gondolatot a Krisztus iránti engedelmességre. He says here that there are pretenses, there are preconceived ideas that can go against God. Azt mondja, hogy vannak olyan okoskodások, előítéletek, feltételezések, amik szembe helyezkedhetnek Istennel. And yet Paul tells the Christians in Corinth, he says, you want to take captive every thought. Pál azt mondja itt a keresztényeknek Korintusban, hogy a megoldás erre az, hogy fogjulejtünk minden egyes gondolatot. And you want to make it obedient to Jesus. És Jézus iránt engedelmesítesz. Is that easy? Ez könnyű? Sometimes. Néha igen. Other times, not so much. Máskor nem annyira. We're directed to take our thoughts captive. Az instrukció itt számunkra az az, hogy ejtsük fogjuk a gondolatainkat. And our thoughts don't consider other options, but rather limit the possibilities and solutions. Mert a gondolataink azok nem biztos, hogy végig lehetőséget adnak különböző helyzeteknek, megoldásoknak, hanem sokszor lekorlátozzák a lehetőségeinket. You see, if you're able to take your thoughts captive, your feelings are going to follow. Ha képes vagy a gondolataidat fogjulejteni, az érzéseid követni fogják a gondolataidat. So let's do a group discussion or exercise. Csináljunk egy kis, ilyen kisebb, nagyobb csoportos beszélgetést vagy gyakorlatot. I want you to imagine someone yells at you and says something that is mean or unloving or unkind to you. Szeretném, hogy elképzeld azt, hogy valaki rád kiabál, és valami bántót, valami durvát, vagy nyers módon rád szól. Képzelj el valamilyet. Has that ever happened to you? Történt már ilyen veled? Bárki? When it does, how do you react? Amikor ez történik, hogy reagálsz? Dühös leszek. I get angry. Angry. Okay, get angry. Sure. Dühös leszek, igen. Sure. Visszavonulok. I withdraw. Withdraw. Okay. Pull back to protect yourself, right? Visszahúzódok, megóvom magamat, igen. All right. Timmy. I fight back. Fight back. Sure. Counterattacking. Megtámadtak, én is van. I'm going to hurt you. Absolutely. Te bántasz engem, én is bántam. I do that too. Én is ezt csinálom. Valami? I don't care. I'd be curious to talk more about that, but okay. Szívesen beszélgetnék erről még többet is. But I'll tell you, that's a good way to go, actually.
Az egyébként nem egy rossz megoldás. All right, how else would you react? Hogy reagálsz meg? I got disappointed. Get disappointed. Csalódott lesz. Sure. And then when you get disappointed, what kind of feelings does that drum up for you or cause? Amikor csalódott lesz, milyen érzéseket hoz elő benned ez? Fear, worry. Félelmet. Fear and what? Worry. And I'm sorry. Worry. Worry, yeah, sure. Fear. Félelmet és aggodalmat. Yeah, worry, anxiety, and what do you worry about? Mi az, ami aggodalmat kell benned? Relationship. Sure, the relationship. Vagy a kapcsolatban probléma. Yeah, if it's someone that you feel really close to, it's even more hurtful and devastating, isn't it? Ha valaki, aki ráadásul közel érzed magad, egy olyan ember viselkedik így, annál fájdalmasabb vagy pusztítóbb ez a dolog. Alright, so what are some of the possible reasons a person is being mean to you? Mi néhány lehetséges oka arra, hogy valaki bántóan viselkedik, vagy beszél benne? See your hand back there. Ági? He's not feeling himself well. Yes, he could be sick, or she could be sick. Lehet, hogy az ember éppen beteg, és nincs jó. Sure. Nézdes rám. He's angry with me. He's angry with me. He's upset with me. He. Mérges rám. He. Okay. He. Oh, I see. Magyarban nincsen nemi megjelölés, én fordítottam férfinak, igen. Okay. All right. What else? Rossz napja volt. They have a bad day. They're having a bad day. Rossz napuk volt, igen. Vagy csak azt mondom, hogy erre van szükségem nekem arra, hogy ő a jó irányba tereljen ezzel. They might think that that's what I need to be driven in the right direction. Yeah, isn't that? They actually could be saying that, thinking it's to help you. Lehet, éppen azért mondják ezt, mert segítsenek neked. Right? All us parents can agree with that, can't we? Szülőként. Szerintem egyetértünk ezzel, nem? Okay. Yeah, all the parents are going, yep, That's the reason why. Igen, azért nyilván. It's for their benefit. A javukra szolgál. Not always. Nem mindig. All right. Let's see. So how might you respond if you take a few seconds to consider the various possibilities of why someone is being mean to you? Hogyan reagálnál akkor, hogyha egy néhány másodpercet rászállsz, és végig gondolod a különböző okokat, hogy valaki miért képes ilyen bántóan nyersen beszélni veled? Hogyan reagálnál akkor, hogyha rászánsz erre egy néhány másodpercet, és végig gondolod, hogy milyen okai lehetnek a másik viselkedésnek? Make sense? Stimmel? Világos? Kegyelmesebben valószínűleg. I'm probably be more gracious. Awesome. Nagyszerű. Right? If someone else Valaki más? Say Shouldn't say the same thing. Okay, gracious, sure. Ugyanaz? Kegyelmesebb. Merciful, forgiving. Yeah. Megbocsátó, irgalmasan. Megkérdezem, hogy miben tudok segíteni. I asked him what Szuper! You've been reading my notes. Elolvastál a jegyzetemben? We'll talk about that in a minute. But yeah, Ilyen fog beszélni. you asked them, are you okay? Megkérdezed, hogy minden rendben? I was going to a grocery store line back in the States to buy some groceries. Éppen a közérbe vásároltam még az Egyesült Államokban ételt. And I just have a principle that people should be nice to each other. És van egy olyan alapelvben, ami számomra egy fontos dolog, hogy az embereknek kedvesen kéne bánniuk egymással. And the girl behind the counter is kind of giving me this snickering look. De a pénztáros rám néz és ilyen morcos, mindjárt keresztül harapott tekintettel. Kind of like, you're bothering me, man. Mit zavarsz itt engem? Ez az akt. And all I'm doing is buying groceries. Én meg csak kaját veszek. So I looked at her Szóval ránéztem, and I said, are you doing okay? és megkérdeztem, minden rendben? And she immediately changed. És rögtön megváltozott. She said, truthfully, I'm having a really difficult day. Azt mondta, hogy igazság szerint egy nagyon nehéz napom van. My father had a heart attack and was in the hospital. Az apukám szívrohamot kapott, és kórházba került ma. And I'd rather be visiting with him than working here today. És inkább ott lennék vele, mint így kelljen dolgozni.
So I just demonstrated mercy and grace. Szóval sikerült irgalmasan, kegyelmesen fordulni hozzá. Man, I understand why you'd be distracted. If I was you, I'd probably feel the same way. Megértem, hogy miért van az, hogy zavar ez az egész helyzet. Ha én a te helyzetben lennék, valószínűleg nagyon hasonlóan érezném magam. And then she smiled and was, kinder to me, if you will. Majd rám mosolygott és kedvesebben kommunikált velem. There are times in the past when someone in the cashier line would give me that kind of look. Volt már a múltban olyan, amikor valaki, egy pénztáros esetleg így nézett rám, And I kind of looked back at them the same way. és visszanéztem ugyanazzal a tekintettel rá. My thoughts are, you're supposed to be nice to me. Az volt fejemben, kedvesnek kéne lenned hozzám. You're not being nice to me. De nem vagy igazán kedves hozzám. I deserve for you to be nice to me. Megérdemem, hogy kedves legyél velem. But by asking the question, she shared with me things that she probably would have never shared with me if I just simply went through the line. De azáltal, hogy föltettem a kérdést, megosztott velem olyan dolgokat, amiket valószínűleg nem is osztott volna meg velem, hogy csak egyszerűen végigmegyek és fizetek a pénztárnál. I want you to imagine how different your life would be Szeretném, hogy elképzeld, hogy mennyire más lenne az életed. if you were able to learn this simple process of stopping and asking yourself, are there other possibilities? Hogy megtanulod ezt az egyszerű kis dolgot, hogy képes lennél megállni, és végig gondolni egy helyzetet, hogy van erre a helyzetre más magyarázat is. I want to talk about assumptions that we make. Szeretnénk a feltételezéseinkről beszélni egy kicsit. When my children were young, I made a lot of assumptions about them. Amikor a gyerekeim kicsik voltak, nagyon sok feltételezésem volt velük kapcsolatosan. I assumed that they wanted to distract me from doing something. Azt feltételeztem, hogy ők el akarják terelni a figyelmemet attól, amit éppen csinálok. And it's always at a very important time. Mindig olyankor bírtak jönni, amikor valami fontos dolgot akartam csinálni. And so I would make assumptions. Szóval azt feltételeztem, An example would be that we taught my son, when he was young, például egy példára, amikor a fiam kicsi volt, that no matter what any girl or woman did, he was not allowed to hit them. szóval azt mondtuk neki, hogy bárhogy is viselkedett bele egy nő vagy lány, nem volt neki szabad megütnie. Never. Soha. Never. Soha. My daughter also knew that we taught that. A lányom is tudta, hogy ezt tanítottuk a fiamnak. And so my daughter knew how to manipulate because of that. Szóval a lányom tudta, hogy kitalálta, hogy hogyan is kell manipulálni a fiamat ezzel kapcsolatosan. Now, teen girls or young girls, please do not imitate this example. Fiatal lányok, tini lányok, légy szíves, ne kövessétek ezt a példát. She came into the kitchen one day crying. A lányom bejött a konyhába egy nap zokogva, And she said, Kyle hit me. és azt mondta, hogy a Kyle megütött. What do you think I did? Mit gondoltam, mit tettem? If you thought that I sat there and asked questions to clarify and understand, Ha azt gondoljátok, hogy ott ültem és kérdéseket tettem fel, hogy pontosan megértsem az egész helyzetet és tisztázzam a dolgot, you're wrong. akkor tévedtek. I pushed my chair away. Kirúgtam magam a széket. I walked very, very quickly to his room. Nagyon gyorsan a fiam szobájába I értem. raised my voice in a loud voice. Megemeltem a hangomat. Kyle, what are you doing? You know you can't touch your sister. Kyle, mit csinálsz? Szóval, hogy nem ütheted meg a húgodat. You know you're in trouble. Most már bajban vagy. And he looked up and said, Fölnézett, rám nézett és azt mondta, Dad, what am I supposed to do? She keeps kicking me. apa, mit kéne tennem? Folyamatosan rugdosott. And I realized that she didn't share that with me És rájöttem, hogy ezt nem mesélte a lányom. when she gave the report about Kyle hitting her. Amikor lejött és elmondta, hogy a Kyle megütötte. In fact, he didn't hit her, he pushed her away so she would stop kicking him. Később kiderült, nem is ütötte meg, hanem csak odébb tolta, hogy ne rugdossa. I messed up. Én szúrtam el. I assumed that I knew what was going on. Azt feltételeztem, hogy tudom, hogy mi folyik. After that, I realized that I've got to stop assuming that I know and I need to find out the facts. Ezek után elkezdtem rájönni arra, hogy abba kell hagynom azt, hogy feltételezek,
és meg kell tudnom pontosan, mi a helyzet. So here's a passage that I recommend you memorize because it helped me. Következő idézetet azt javaslom, hogy tanuld meg kívülről a Bibliából, mert nekem rengeteget segít. It's Proverbs chapter 20, verse 5. Példabeszédek könyve 20-as fejezet, a 5-ös vers. Példabeszédek könyve 20-as fejezet, 5-ös vers. Mély víz az ember szívének a terve, de az okos ember kimerít. In the English it says the purposes, the intentions, the motives of a man, of a person's heart are very deep. Az angol fordítás úgy fogalmaz, hogy az ember szívének a szándéka, az indítéka, a motivációja, az egy mély víz. And a wise man or a person of insight draws them out. De egy okos ember, egy bölcs ember, aki megértő, az ezt előhozza a mélyből. So how do you do that? De hogy teszed ezt? How do you think you do that? Mit gondoltok? Hogy csináljuk ezt? Kérdezem. I ask questions. Perfect. Nagyszerű, tökéletes. Perfect. You ask questions. Kérdéseket teszel fel. And what kind of tone do you use when you ask those questions? Milyen hangnemben kérdezel? Semleges. Neutral. Absolutely. Teljes mértékben semleges. See, you can ask questions a lot of different ways, can't you? Persze, a kérdését is lehet különböző módon feltenni. Did you really do that? Valóban ezt tetted? That's a question. Ez is egy kérdés, But it's a threatening kind of question. de ez egy fenyegető kérdés. It's not neutral like what you Nem said. semleges, mint te mondtad. How else can you draw someone out? Hogy lehet még valakiből kimeríteni, mélyre nyúlni, és kimeríteni valóban mi van mögött? Csöndben maradok. Keep quiet? Okay, keep quiet. All right? Csöndben maradok, aha. All right, keep quiet. Yes. Együttérzéssel. I express compassion. Oh, awesome. Compassion. Együttérzés. Nagyszerű. Sure. Nyilvánvalóan teszem számára az együttműködési szándékot, hogy biztonságban érezze magát. I express my desire to cooperate so that they will feel safe. All right. Great. Nagyszerű. I want to help. Szeretnék segíteni. Awesome. Nagyon jó. Anybody else? Bárki más? Yeah. Sebezhető nekem olyan módon, hogy magamról is, hogy ismerjen engem, hogy én is követem egy Be által vulnerable about myself so they would know that I'm not perfect either. Perfect. Nagyon jó, sebezhetőnek lenni. Tökéletes. Perfect. Sure. Nem csinálsz semmit. Egyre idegesebb lesz, és egyre többet To mond. do nothing, to ignore. Okay. That is an option. Az is egy lehetőség. That is an option, and you give them time to bring it out themselves. Ezzel lehet éppen időt adsz neki, hogy magától előrukkoljon valóban, hogy mi a helyzet. Szoktuk a családfiainkkal, hogy ha őszintén elmondják, hogy mi történt, milyen szituációval mit csinál, mit hibázott, akkor nem is semmi nagy következménye, bármi volt, de valaki hazudik, vagy ilyesmi, lesz következmény. And then we'll be account and they would get away from the consequences. Great. Nagyszerű. My daughter, when she was little, Lányom, amikor kicsi volt, she's not here, so I can tell all these stories about ő her. meg nincs itt, most elmondom ezeket a történeteket. She's grown up into an amazing woman who's married and doing fantastic in the Lord. Egy nagyszerű nővény nőtt föl, aki most már a férjhez ment, és nagyon jó van Isten. When she was little, she was making art. She was drawing pictures on paper. Amikor kicsi volt, már akkor is a művészi beállítottság volt, sokat rajzolt képeket. And she put tape on them and put them on the wall. És a celluxal fölragasztott őket a falra. She did nothing wrong. Semmi rosszat nem tett. Nothing. Semmi. I came down the basement and I saw these pictures hanging on the wall. Lejöttem a pincébe, és láttam, hogy mindenhol föl voltak ragasztva ezek a képek. So I was trying to find whoever made them to take them down off the wall. Szóval próbáltam megtalálni ki az, aki ezeket gyártotta és rakott a falra, hogy le is vegyél őket. So I went to Alicia. Szóval mentem Alisához, lányomhoz. So, Alicia, did you put those drawings on the wall? Alicia, te raktad fel a képeket a falra? And she said, no. Azt mondja, nem. She said, I think Kyle did it. Szerintem a Kyle. I said, Alicia, Kyle's in school.
És a Kyle iskolában van. So I don't think he did it. Nem hiszem, hogy ő tette. And she said, I think Mama did it. Szerintem anya csinálta. I said, Alicia, Mom's upstairs in the bed sick. Don't think she did it. Alicia, az anya fönt fekszik az ágyban betegen. Nem hiszem, hogy ő csinálta. I want you to know that you're not in trouble. I just want someone to take the pictures down. Szeretném, hogy tudd, hogy nincs gond, nincs semmi baj, csak szeretném, hogy valaki, aki felrakott le, és vegye ezeket a képeket. And very confidently she said, Mama did it. Azt az anya csinálta. I said, well, I'm going to go upstairs and ask Mama if she did it. Neki egy fölmegyek, megkérdezem az anyát, hogy ő csinálta-e tényleg. I went up to the bedroom where Laura was laying in bed because she was sick. Fölment a hálószobánkba, ahol Laura feküdt az ágyban, mert beteg volt. I am laughing like anything. Röhögtem, mint ahogy el tudsz mondani. Laura, did you by chance do some drawings and put them up on the wall downstairs? Laura, de véletlenül nem te rajzoltál ilyen kis aranyos gyerekrajzokat, és ragasztottak föl celluxon a pincében? Just looked at me and said, no. Nem. So I went downstairs and I said, Alicia, Kyle's at school. I went and asked Mama, and neither of them did it. Szóval lementem azt mondja, Alicia, figyelj már, Kyle az iskolában van, megkérdeztem az anyát, és egyikőjük sem tette ezt. And I know that I didn't do it. Azt is tudom, hogy én nem tettem. And you're not in trouble. És nem csinálta semmi rosszat. I'm just wanting you to take him down off the wall. Csak szeretném, hogy levedd a falról. And she looks at me and she says, Rám néz, és azt mondja, I didn't do it. nem én tettem. I said, Alicia, I have to discipline you because you're lying. Most kell, hogy megfegyelmezzelek, mert hazudsz. You didn't do anything wrong, but Pedig nem csinál semmi rosszat. now you're lying. De most már hazudsz. And so I had to discipline her, not because she did anything wrong, but because she lied about not doing anything wrong. Nem adta semmi, meg kell fegyelmezni, nem azért, mert valami rosszat csinált volna, hanem mert hazudott azzal kapcsolatosan, hogy nem is csinál semmi rosszat. The thing I did right is I asked a lot of questions. Amit viszont jól tettem ebben a helyzetben, az volt, hogy sok kérdést tettem fel. See, when we want to draw someone out, we want to understand something, the best way to do it is to ask questions. Amikor valakit ki szeretnénk meríteni a szívének a szándékát, hogy az idézet írja, ahhoz nagyon sok kérdést kell feltenni. And so when I ask questions like that, I usually say something like, I'm really curious, or I'd love to understand. Szóval amikor ilyen kérdéseket teszek föl, gyakran úgy fogalmazok, hogy nagyon érdekel, hogy mi van ezzel, vagy szeretném megérteni, hogy is van ez. Parents, imagine if you sat down with your children Képzeld el, hogyha leülsz a gyermekeddel, and you asked them questions rather than assuming you knew why they did something. És kérdéseket teszel fel nekik ahelyett, hogy feltételeznél, hogy tudod, hogy miért csináltak valamit. You'd help them feel safer to tell you the truth. Sokkal jobban biztonságban fogják érezni magukat, hogy elmondják az igazat. You still might have to discipline them because of something they did. Lehet, hogy szükség van arra, hogy valami fenyítésben részesítsd őket, mert valami olyat tettek. But you're not assuming you're getting validation, you're getting clarification on why they did something. De nem feltételezed a rossz motivációt, hanem adsz nekik helyet, megerősíted őket, és tisztázod a helyzetet. And how about us adults, if we did the same thing with each other? És mi vagy, ha mi felnőttként ugye ezt csinálnánk egymással? I want to understand why you said that, or I want to understand why you thought that. Szeretném megtudni, hogy miért mondtad ezt, hogy miért gondolod azt. I'm really curious about why you made that decision. Komolyan érdekel, hogy miért hoztad ezt a döntést. It gives us an opportunity to learn and not assume that we know someone's motives or someone's intentions. Ez ad egy lehetőséget arra, hogy megismerjük a másik embert, és nem feltételezzük, hogy már tudjuk a motivációját, a szándékát. Open your Bibles to Luke chapter 6. We're going to have one last point here, and then we're going to have an exercise for you to do. Lukács evangéliumban, Yeah, Luke chapter 6. 6-os fejezeténél nyissuk ki a Bibliánkat, még egy gondolatot szeretnék megosztani, aztán van még egy gyakorlatunk és egy. Verse 45. 45-ös vers, Lukács evangélium, a 6-os fejezet. A jó ember szíve jó kincséből hozza elő a jót, és a gonosz ember a gonoszból hozza elő a gonoszt. Mert amivel csordultékban a szív, azt szólja a szám. The principle here is that when we communicate something, when we talk, it's from our heart oftentimes.
Az alapelvét, amit látunk, az, hogy amikor valamit kommunikálunk, az igazából a szívünkből jön elő. Sokszor. Us husbands always find ourselves in that awkward position. Férként nagyon gyakran találjuk magunkat egy ilyen furcsa helyzetben. Our wife has a new dress on and she wants to know what we think. A feleségünk egy új ruhát próbál fel, és szeretné tudni, hogy mit gondolunk. And we know if we tell her what we really think, which is we don't like it, that's not going to go well. És tudjuk azt férjként, hogy ha azt mondjuk neki, amit valóban gondolunk, hogy nem néz ki benne jól, akkor az nem jön ki jól. If we lie, that's not going to go well. Ha hazudunk, az nem jön ki jól. So what I say is, Amit én mondok, what do you think? te mit gondolsz? What do you think? Te mit gondolsz? And when she tells me what she thinks, És akkor elmondja, hogy mit gondol, I agree with her. egyetértek vele. It is a beautiful color. Tényleg gyönyörű a színe. Sometimes it's important to listen for what someone's not saying. Néha fontos azt is meghallani, amit valaki nem mond egy kommunikációban. What are they not communicating or verbalizing? Mi az, amit nem kommunikál, ami nem került kifejezésre a beszélgetésben? Have you ever been around somebody who oftentimes speaks negatively? Volt már, hogy valaki olyan beszélgeti, aki gyakran negatívan kommunikál? The world's falling apart, they Ez a világ katasztrófa, never have enough money, soha nincs elég pénz, life is difficult, nehéz az élet, their boss hates them. abba a főnök utál. It's easy to simply respond to their words. Nagyon könnyű magukra a szavakra reagálni, amikor valaki ilyesmire hallgat. But how helpful is it if you can respond to greater understanding of what they're communicating? De mennyivel többet segít az, hogyha egy mélyebb megértéssel tudod válaszolni arra, hogy mi az, amit valójában kommunikálsz velük. My son, when he was 14 years old and a Christian, Amikor a fiam 14 éves volt, már keresztény volt, endured horrible sexual advances from someone else in the church. nagyon szörnyű szexuális zaklatásban volt része valaki más részéről a gyülekezetünkben. And that man now is in prison. Ez az ember ma már börtönben van. But at the time, it was very new to us. De amikor az egész történet nagyon új dolog volt számunkra. For a month, for 5 weeks, Kyle was just angry at everybody and everything. 5 héten keresztül a fiam Kyle mérges volt mindenkire és mindenre. And we couldn't figure out what was going on with him. És nem tudtunk rájönni, hogy mi a baja. And at times we reacted to his anger. És gyakran a haragjára reagáltunk. You're angry. Mérges vagy. Stop being angry. Majd ne legyél mérges. It's not right being angry. What is it? It's not right being angry. Nem helyes mérgesnek I lenni. don't like it when you're angry. Nem tetszik, amikor mérges vagy. What's going on? Mi van már? And he'd say things like, well, I'm under a lot of pressure at school. És mondod olyan dolgokat, mondod, hogy nagyon nehéz az iskola. And then one night we sat down and we just started asking him a lot of questions. Aztán egy este leültünk és elkezdtünk több kérdést föltenni. Things like, we've noticed that you've been angry for about a month and we're not sure why. Olyan kérdésünk, mint hogy észrevettük, hogy elég mérges vagy az elmúlt hónap során kb. És mi minden nem értjük igazán, miért. And we're wondering if it's something deeper than just simply pressure at school for grades. És azzal bennünk, hogy lehet, hogy ez valami mélyebb dolog, mint csak az, hogy jó jegyeket hoz a suliban. And for the first time, he began to share what had happened. És ez volt egy olyan helyzet, amikor elkezdett végre beszélni azokról a dolgokról, hogy mik is történtek vele. And we took appropriate actions both in the church and by the law to deal with this situation. És megfelelő lépéseket tettünk mind az egyházban, mind a törvény szemében is, hogy kezeljük ezt a helyzetet. For 18 months, he didn't read his Bible or pray. 18 hónapon keresztül nem olvasta a Bibliát és nem is imádkozott. He was so hurt Annyira mélyen megbántott ez a by feeling the betrayal of another Christian. hogy egy másik keresztény elárult őt. And how could God possibly let this happen to him? És hogy engedhette Isten, hogy ez történjen vele? And so for 18 months, he didn't want to read his Bible, he didn't want to pray.
Szóval másfél éven keresztül nem akart olvasni a Bibliát, nem akart imádkozni. Now imagine if we went in there and said, read your Bible and pray. Képzeld, hogy ha azt tettük volna, hogy azt mondjuk, hogy oda menjünk és olvasd a Bibliát, meg imádkozz. What Laura did was she said, okay, how about if I read the Bible with you and we'll just talk about it. Mint a feleségem tette, azt mondta, hogy figyelj, akkor mi van, ha én olvasom a Bibliát, hát te meg csak hallgatod, és talán kicsit beszélünk róla. And so she studied 1 Samuel with him. Szóval együtt elolvasták Sámuel első könyvét. And talked about David's life and how he was treated unfairly at times too. És végignézték Dávid életét, ahol nagyon több alkalommal volt, hogy ő belesen bántak igazságosan. At the end of 18 months, A másfél év végére he was willing to sit down with the guy who sinned against him. képes, hogy eljutott odáig, hogy hajlandó volt leülni azzal az emberrel, aki vétkezett ellene. And sincerely say, És őszintén azt I mondta, forgive you. hogy megbocsájtok. I don't understand why you did what you did. Nem értem, hogy miért tetted, amit tettél. It hurt me deeply. Nagyon mélyen megbántott. We're probably not going to become best friends again. Valószínűleg leszünk újra jó barátok. But I pray that you go to heaven. De imádkozok azért, hogy a mennyországba jusson. It was an incredible lesson for me to learn about really processing and getting to a place of forgiveness. Félelmetes lecke volt mindannyiunk számomra, amit tanultunk ebből az egészből, hogy mit jelent feldolgozni eseményeken és eljutni tényleg a megbocsájtás pontjára. If we had just responded to his words, we would have missed what was going on underneath. Ha csak az által kimondott szavakra reagáltunk volna, akkor elmentünk volna amellett, amit igazán a mélyben zajlott. So I want to teach you about a listening skill called reflective listening. Szeretnék tanítani egy kicsit arról a emberek iránti meghallgató képességről, hogy mit jelent nem ezt magyarul? Úgy meghallgatni valakit, hogy közben vissza is jelzel. Okay? Reflective listening means when someone says something to you, you repeat back to them what you understand them to say. Ez a visszadó hallgatás az azt jelenti, hogy valaki megoszt veled valamit, akkor te visszamondod, hogy te mit hallasz abban, amit mond. And if you're the one sharing, you let them know if yes, that's what you're communicating, or no, it's not. És hogyha valaki téged hallgat meg, és visszahallod, amit mondanak, hogy ezt hallatszik belőle, akkor vagy megerősíted, hogy igen, ez van bennem, vagy azt mondod, hogy nem így értettem, vagy nem ezt szeretném kommunikálni. So let's practice. Gyakoroljuk. I want you to practice to the person you're sitting next to. Szeretném, hogy elfordulni az emberhez, aki melletted ül. So I want one of you az egyik őtök to share what you think of my beard. Szerintem az egyik megoszta a másikkal azt, hogy mit gondol az én szakállamról. Now understand, I don't speak Hungarian, so you can say anything. Jó, én az hogy nem beszélek magyarul, azt mondod, amit akartok. Okay? Okay? I do want you to know that some of you shared your opinions with me. Bár tudom, hogy néhány megosztottátok a véleményeket velem is. And thought that I should get rid of it because it makes me look old. És azt gondoltatok, hogy le kéne borotválnom, mert idősebbnek nézek ki szakállal. I told my wife that. Elmondtam a feleségemnek. And she said no, she likes it. Ő azt mondta, hogy nem, neki tetszik. So see, you as one church get one vote. Szóval ti mint egy egyház, csak egy szavazatot kaptok. She gets 2 votes. Ő 2 szavazatot kap. And I get 1. És nekem is van egy szavazat. And I'm always going to vote with the one I'm going home to. És mindig azzal fogok együtt szavazni, aki ezt haza kell mennem. So you can say anything about my beard you want, and I won't be offended in the least because I have no idea what you're saying. Szóval bármit mondatok a szakállammal kapcsolatosan, egyáltalán fogom fölvenni ezt, mert úgysem értem egyrészt, hogy mit mondatok. But what I want you to do is I want you to practice. So the person sitting next to you, one of you gives your opinion of my beard, and the responsibility of the listener is to mirror back, to reflect back, to repeat back what you understand they're saying. Szóval szeretném, hogy gyakoroljátok a hallgatást, az egyik ötök megosztja a véleményt a szakállamról, a másik pedig utána visszamondja az elsőnek, hogy ő mit értett és mit hallott abból, mi volt a véleménye a szakáról, majd az első, aki beszélt, megerősíti ezt, hogy Ready? kész? Go. Mehetünk meg. About a minute. Kb. 1 perc.
van, ami nem kell helyet cserélni, csak szeret cserélni, bocsánat. Most a másik gyakorolja. In Ecclesiastes chapter 8 verse 1, Prédikátor könyve 8-as fejezet 1-es vers. it says, Azt írja, kicsoda elég bölcs, és ki tudja megmagyarázni a dolgokat. A bölcsesség derűssé teszi az ember arcát, és kemény arcvonásai megenyhül. in my translation it says, who was a wise person Az én fordításom azt mondja, ki egy bölcs ember, who knows the solution to a problem. aki tudja a megoldást a problémára. A person's wisdom brightens his appearance Az ember bölcsessége felderíti az arcot, and softens his harsh countenance. és megenyhíti a kemény vonásokat. A wise person is one who's looking for solutions. A bölcs ember valaki, aki a megoldást keresi. You and I live in a world where there are not very many wise people. Mi egy olyan világban élünk, ahol nem túl sok bölcs ember van. There are people that haven't considered other options or other solutions for problems in their life. Van nagyon sok olyan ember, akik nem gondoltak bele, hogy milyen más problémák vannak azért, milyen más megoldások vannak az életük problémáira. Just like the inept American spy or the apostles, Mint az elég kis béna amerikai kémünk a történetben, vagy az apostolok, who assume there's only one solution or one possibility. akik azt feltételezték, hogy csak egy lehetőség van, csak egy megoldás van a problémáikra. And the Bible tells us that a wise person knows that there are solutions to a problem. Mégis Biblia azt írja, hogy egy bölcs ember tudja, hogy van megoldás a problémára. And when you're that individual, your face lights up. Amikor te egy olyan ember vagy, akkor felderül az arcod. It softens you in a way. Meglágyít ez a dolog egy bizonyos szempontból. And as a Christian, you know one of the greatest sources of our solutions and answers is God. És keresztényként tudod, hogy az egyik legnagyobb forrása a válaszainknak, a megoldásainknak az maga Isten. I ask you today Arra kérlek ma, to choose not simply how you're going to react to things, hogy válaszd azt, hogy nem csak reagálsz dolgokra, but to consider other options and solutions. hanem végig gondolsz, belegondolsz más lehetőségekbe és megoldásokban is az életben. When you do, És amikor ezt teszed, you will find less conflict kevesebb konfliktusban találod magad, and greater peace in your relationships with one another. és több békét találsz a kapcsolataidban. In closing, in 1 Samuel chapter 25, verse 6, Befejezésül Sámuel első könyve 25-ös fejezet, verse 6, 6-os vers, it says, azt írja, ezt mondjátok neki, békesség néked, békesség házad népének, békesség mindeneknek. the translation I have, it says, then say this, Az én fordításom azt írja, mondjátok ezt, a long life to you, my friends, hosszú életed barátaim, and peace to you, és békességet nektek, and to your family, és a családodnak, and all that is yours. és mindennek, ami a tiéd. Thank you. Köszönöm szépen!